Köszöntöm adásunk nézőit december 15-én. A tartalomból röviden. Új kikapcsolódási mód létesülhet a fiatalok nagy örömére. Ismét nagy sikert arat az adventi ablakvadászat városunkban. Karácsony és szilveszter a Camilla Hotelben. Holle anyó, a Hét Színvirág társulat előadása. De mindezek előtt arról, hogy 2023. december 10-én már megszokottan a Kossuth téri parkban került sor az idei év második gyertyagyújtására. Az est folyamán felléptek a Stimmen aus dem Deutschen Dorf kórus és az Akkordeon Gruppe Balmaz Harmonika együttes. Azonnal jövünk a részletekkel, tartsanak velünk! A reményi gyertyájának meggyújtásának alkalmából gyűltek össze ismételten kicsik és nagyok, családok és baráti társaságok a Kossuth téren. A szemerkélő eső ellenére ismételten szép számmal. Ezen alkalommal a helyi német közösség két kulturális csoportja kedveskedett előadással a kilátogatók számára, akik felkészülését Takács Erika művészeti vezető koordinálta. Továbbá a Német Hagyományok Házának elnöke köszöntötte a jelenlévőket ünnepi beszédével. Majd az esemény végeztével stábunknak is sikerült vele néhány gondolat erejéig szót váltani. A második gyertya a remény gyertyájának meggyújtása után Szarvas Imre, a Német Hagyományok Háza elnökével beszélgetünk, akiknek két kulturális csoportja is fellépett ezen az estén. Hogyan és mikor érte önöket a felkérés? 3 héttel ezelőtt polgármester úr keresett meg, hogy részt tudnánk-e venni a harmadik gyertyagyújtáson, de az nem volt alkalmas, mert akkor egy ugyanilyen meghívásra a Kazincbarcikára megyünk egy német csoporthoz. Így aztán a második lett a miénk. Az intézmény vezetőnk, Takács Erika szervezte meg, hogy mi legyen a fellépésnek a tárgya. Hát ennyit tudok mondani erről. Ezek szerint, mivel Kazincbarcikára is mennek, ebből azt a következtetést vonom le, hogy zajlik az élet a Német Hagyományok Házában. Milyen programok várhatóak esetleg még ebben az évben, illetve a jövő év elején önöknél? Hát ebben az évben már csak a szilveszteri mulatság lesz. Mai napon voltunk még a református egyháznál, tehát a németfalusi templomba szerepelt ugyanúgy a kórus és az együttes, és az idén már csak ez az egy programunk van, következő évben pedig kezdődik a hagyományos disznótorral, farsangi bállal, és a Crowdun Pride Fesztivál, reméljük megint majd az év első negyed évébe sikerül megvalósítanunk. A város a 2024-es országos Bringa Park program keretén belül tervez pályázatot benyújtani, annak érdekében, hogy egy új, kerékpárosok számára sportolási lehetőséget biztosító, úgynevezett pumpapálya kerülhessen kialakításra. A pályázatot érintő előterjesztés már 2 alkalommal is a testület elé került, legutóbb szerdán este. Az ülés után polgármester urat kérdeztük a részletekről. Polgármester úrral beszélgetünk rögvest a testületi ülés után.
A városnak szándékában áll pályázni a 2024-es országos Bringa Park program keretén belül. Ennek kapcsán már két előterjesztés is bekerült a testület elé. Ma másodjára mi lett az eredménye és elégedette vele? Hát a mai eredmény az az lett, hogy megváltoztatta a helyszínt egy képviselői javaslat, egy módosítás, és így a Veres Péter Emlékparkból a rekreációs parkba szeretnék a képviselők a Bringa Parkot áttenni. Én tartózkodtam ezzel a döntéssel kapcsolatosan, megmondom, hogy miért. Azért, mert nem tudom, hogy a helyi építési szabályzat elegendő területet biztosít-e ott azon a területen. Ezen kívül az elég kieső rész ott, tehát az elég távol van. Azt gondoltuk, hogy a Veres Péter Emlékparkban, ahol iskolától kezdve szabadidőparkon keresztül is egy rendkívül jól kihasznált szabadidőpark áll a rendelkezésre, mi úgy gondoltuk, hogy ott ideálisabbak a körülmények. Ráadásul, ahol ezeket a bringaparkokat vizsgáltuk városokban, felhívták rá a figyelmet, hogy lehetőleg lakóépületektől azért egy jó távolságra legyenek, nem a kerékpároknak a zaja miatt, hanem mert a gyerekeknek a zaja az igen érdekes hangszintűt meg, úgyhogy mi ezért gondoltunk volna a Veres Péter Emlékparkra. A Veres Péter Emlékpark mely területét érinteni a pályázat az eredeti tervek szerint? Hát ugye az egyik felén van a kiszolgálóépület, a másik oldalon van két kocka területünk, és ez az úthoz közelebb eső területet érinteni. Ott megfelelő mennyiségű parkolóvár rendelkezésre, közel van az út, közel van a villamos hálózat, közel van a kiszolgáló épület rész, tehát azt gondoltuk, hogy ott az egy ideális terület lenne. Ráadásul nem adtuk fel azt az elképzelést, hogy egy futópályát is készítünk, egy rekordtán futópályát, amelyet szintén ott szeret elhelyezni, mint egy 600 méteres rekordtán pályát. Ezt meg fogjuk tervezni, és ha lesz újabb lehetőség, akkor vagy pályázunk, vagy majd, amikor a városnak lehetőség van önerőből ezt megvalósítani. Magyarul ezt a szabadidőparkot valóban tömegsportra, egyéni sportra, illetve szabadidős tevékenységek eltöltésére, rendezvényeknek a szervezésére szeretnénk még jobban kihasználni. A végkifejlet, amennyiben esetleg véletlenül nem felelne meg a testület által javasolt terület a rekreációs park mellett, ez esetben mi lesz a sorsa a pályázatnak? Hát jelen pillanatban még nem tudom, holnap fogjuk megvizsgálni, hogy a terület egyáltalán megfelele. Ha nem felel meg, akkor vagy egy újabb rendkívüli testületi ülés, amelyben az általunk javasolt területet fogadja el a képviselőtestet, vagy nem lesz pályázati indulás, hiszen december 15-e a beadási határidő, ami a legnagyobb probléma ezekkel a pályázatokkal, ezek a rövid beadási határidők. Mi próbáltunk ennek eleget tenni, a holnapi napon meglátjuk, hogy mit fogunk tudni ezzel kapcsolatosan felmérni. December 1-e és 24-e között ismételten adventi ablakvadászat zajlik városunkban, ahogyan a résztvevők, mi is az ablakok és a szervező nyomába szegődtünk. 12, 13 és 14. Ahogy sorra gyúlnak ki az adventi ablakok fényei, egyre közelebb kerülünk Szenteste napjához. Ahogyan az elmúlt két évben, idén is megvalósult az adventi ablakvadászat eseménysorozat városunkban, mely 24 napon át kápráztatja el a résztvevőit, a vendégek és vendégvárok részvételének, és Lajternész Szőgyényi Alexandra ötletgazda és szervező segítségének köszönhetően. Finom falatok, testet melegítő italok és lelket melegítő beszélgetések. Ebben nyertünk most egy kis betekintést a 13-as ablaknál. Balmazújvároson az adventi időszak, azt hiszem már lassan összefor a te neveddel. Ismét folyamatban van az adventi ablakvadászat. Hanyadik alkalom ez? Az idei immáron a harmadik alkalom, hogy megrendezésre került ez az adventi ablakvadászat a városunkban. Honnan jött ennek az ötlete, és mit kíván a kivitelezés részedről?
Igazából interneten jött velem szembe, hogy több város már csatlakozott ehhez a kezdeményezéshez. Igazából olyan felindulásból vágtam bele ebbe az egészbe, hogy kisgyerekes családoknak, illetve bármilyen érdeklődő családnak legyen egy kis kikapcsolódási lehetőség, egy kis boldogság a szürke hétköznapokba így esténként. És hát nyilván ennek a szervezés része hárult rám. Az elején megkeresni a vállalkozó 24 családot, aki szeretné azt, hogy feldíszítse az ablakát, illetve minden napra a kis posztot elkészíteni, ami alapján a keresők meg tudják találni az ablakokat. Akik esetleg még nehogy Isten nem találkoztak volna vele, bár nehezen hiszem, hogy van ilyen már városunkban, egy kicsit mesélni le róla részletesebben, hogy miből is állnak ezek az alkalmak, és mi történik ezzel alatt a 24 nap alatt. December 1-től 24-ig minden este, általában 4 órától, van, hogy 4:30 megcsúszik egy picit, egészen este 8-ig az az adott család, aki vállalta aznapra a díszítést. Igazából akár egy kis megvendégeléssel, akár csak a gyönyörű világító ablakkal és a feldekorált udvarral várja az ablakvadászokat. És hát igazából mint egy élő kalendárium úgy működik ez az egész. Mit tapasztalsz, mint szervező és résztvevő is, hiszen mindig minden ablaknál találkozhatunk veled is. Milyen közösségformáló erővel bírt ez az esemény az emberekre és a város közösségére? Úgy gondolom, hogy nagyon sok embert összehoz, akár régi, akár új ismerősöket, és nagyon jó kis beszélgetések szoktak kialakulni. Létszámban mit tapasztaltok? Az első évhez képest már most a 3. alkalommal nőtt a részvevőknek a száma, illetve a jelentkezők száma? Igen, hát ez folyamatosan növekvő tendenciát tapasztalunk. Igazából első évben volt egy kicsit nehezebb összeszedni a vállalkozókat. Gyakorlatilag a második, illetve az idei évben már egy nap alatt elkelt az összes ablak. Úgyhogy nagyon jó, nagyon szuper, hogy ilyen sok lelkes család van városunkban. Ahogy említetted, ez a 3. alkalom volt. Meg lehet szakítani ezt a láncot, vagy folytatódni fog? Hát szerintem ez most már sok éves hagyomány lesz. Bízunk benne. A Camilla Hotelben látogató vendégek igazi ünnepi hangulatban tölthetik a karácsonyt és a szilvesztert egyaránt. Kicsit betekintést nyerhettünk a magával ragadó, ünnepi fényben pompázó hotel életébe. Fácánleves, szegfűgombás grízgaluskával, harcsa kapros gomolyával és medgyes madártej gesztenyehabbal. A felsorolás alig néhány eleme, mondhatni töredéke a felkínált ételek sorának, amelyekkel a Camilla Hotelbe látogató vendégeket várják majd az ünnepi forgatagban. Részletes információkat a közelgő alkalmakról a hotel igazgatójától, Máté Lajostól kaptunk. Eljött az évnek azon időszaka, amikor az átlagember inkább befelé fordul, és a lelassulásé a főszerep. Nem így van ez viszont a hotelben. Milyenek az időszaka következik most? Igen, hát egyrészt valóban igaz, hogy a karácsony közelettével a lelassulás befelé fordulása a jellemző, vagy jellemző volt régebben, mert hogy egyébként meg nagyon gyorsan telik az idő. Tehát éppen itt a kollégákkal beszéltük, ahogy készültünk a napokban, hogy még élénken bennünk él, hogy az előző karácsonykor díszítettük a karácsonyfát, és lám eltelt egy év. De való igaz, a karácsony az egy kicsit a meghitt befelé fordulása, elgondolkodás, az ünnepre való ráhangolódás időszaka, már az advent is. Így van ez nálunk is egyébként. Most ilyen kis csendes napokat él a szálloda, de karácsonykor már több mint fél házunk lesz. Ugye erre is igaz, hogy megváltoztak a szokások. Régen azt lehetett mondani, hogy a karácsony az olyan családi ünnep. Persze ez ma sincs másképp, de azt lehet mondani, hogy a szállodák is megtelnek ilyenkor, és érdekes módon lekövetik azokat a társadalmi változásokat, amik ránk hatnak.
jelesül, nagyon sok ember él egyedül. Ugye ők ahhoz képest, hogy otthon maradnak és ott szomorkodnak egyedül, inkább választják most már azt, hogy elmennek társaságba, és hát azt is meg kell említeni, hogy nagyon sok a csonka család. Ugye elvált szülők gyerekei jönnek, mennek karácsonykor, és nagyon sokszor az a választás, hogy nem otthon, vagy egyik, vagy másik szülőnél ünneplik a karácsonyt, hanem eljönnek egy igazi wellness szállodába, ahol amellett, hogy nagyon finom ételeket kóstolhatnak, kényelemben, nyugalomban lehetnek, a gyógyvízben jókat lehet beszélgetni, és igazi élménnyé válik számukra a karácsony. Úgyhogy én nem becsülném le nyilván azokat, akik otthon karácsonyoznak, mert az az igazi, meg itt családi körben, megélni a karácsony ünnepét, legszebb ünnepünket, de természetesen üzletemberként, szállodavezetőként annak is örülök, hogyha megtelünk ekkor. Mi a jellemző inkább? Ilyenkor egy-egy éjszakát töltenek itt a szálló vendégek, vagy akár a teljes karácsonyi időszakot, illetve mivel várják őket ilyenkor? Hát igen, nem jellemző most már, valljuk be őszintén, még a nyári főszezonban sem, hogy a vendégek heteket tartózkodnak itt a szállodában. Most már az a jellemző a legtöbb családra, hogy évente több alkalommal is elmennek, jellemzően két éjszaka, három napos tartózkodásra erre a karácsony kiváló alkalmat teremt, hiszen három napos a karácsony ünnepe. Úgyhogy akik szenteste itt lesznek, azok a másik két nap is, és a két ünnep között, tehát karácsony és szilveszter között pedig kicserélődik a szálloda vendége, és nem csak egyszer, hanem kétszer, hiszen két ünnep között is nagyon sokan kiszokták használni azt az időt, ami nagyon kevés most már az évben, de sokan ilyenkor szabadságot vesznek ki, és az év végét egy ilyen pihenéssel, igazi wellness pihenéssel töltik, és hát utána pedig jön a szilveszter, ami az új év búcsúztatás, új év ünneplése, egy felhőtlen szórakozás, táncos, vigalmi időszak, akkor ismét teltházunk lesz, és megint kicserélődik a vendégkör. De ne szaladjunk ennyire előre. Valóban a karácsony most van a fókuszban, és hát minden évben most is nagyon készülünk arra, hogy különböző gasztronómiai, kulináris élvezetekkel tudják a vendégek megélni a karácsony ünnepet, és természetesen ebbe a hagyományos magyar ételek, karácsonyi ételek beleférnek, természetesen lesz kacsa, pulyka, az asztalon lesz halászlé, és hát lesznek kicsit olyan ételek is, amit otthon nem készít el az ember, mert nem bajlódik vele, nem is biztos, hogy ért hozzá, de itt a szálloda séfje és cukrásza segítségével azért mi el tudjuk készíteni, és hát ugye nem hat dicsekvésként, de tényleg messzeföldön híres a konyhánk, nagyon szép dolgok kerülnek ki a konyhából és a cukrászüzemünkből, így lesz ez karácsony este is. És hát természetesen igazodva az ünnep meghittségéhez a karácsonyi vacsorát előbbre hozzuk, és hát egy kis köszöntővel, egy kis zenés karácsonyi programmal segítjük hozzá a megilletődöttséghez a kedves vendégeinket. A két ünnep között az, mint említettem, wellness időszak jön. Én nagyon bízom benne, hogy ekkor is nagyon jó kihasználtsággal fog a ház működni. Itt alapvetően a gyógyvízé és a erre épült gyógyszolgáltatásoké, wellness szolgáltatásoké lesz a főszerep. Hát aztán a szilveszter az pedig hagyományosan a legnagyobb buli az évben, és hát minden szálloda erre már hónapokkal előtte készül. Gyakorlatilag megteltünk mi is már a szilveszteri időszakra. Egyedül a helyi lakosságot tudjuk még fogadni szállás nélkül, csak az esti bulira és vacsorára. Erre természetesen van lehetőség, úgyhogy bátorítom azokat, akik még nem tudják, hogy hol fogják az új évet búcsúztatni és köszönteni az újat,
hogy keressék meg a Hotel Kamillát, vagy online, vagy telefonon. Ugye említettem, hogy nagyon jó kihasználtsággal fogunk évvégén menni. Hagyományosan magyar vendégek szoktak ekkor lenni, de érdekes módon, ez már tavaly évben is megfigyelhető volt, hogy több román vendég is bizalmat szavazott nekünk, és az idei évben gyakorlatilag először, mintha egy picit többen is lennének, mint a belföldi vendégek. Én ennek azért is örülök kicsit, mert egyrészt visszaigazolva látszik a marketing kampányunk, amit ezen a területen kifejtettünk, másrészt ezek a vendégek ugye messzebbről érkeznek hozzánk, és ha úgy tetszik, idő vagy útközben komplementer szolgáltatásként Szoboszlón is wellnesshetnének, de nem állnak meg, hanem tovább jönnek hozzánk, ezért joggal lehet bízni abban, hogy az év más időszakában is visszatérnek majd hozzánk. Ugye a szilveszterre is nagyon készülünk, itt is alapvetően a kulináris élvezeteké lesz a főszerep, itt is meg lesznek a hagyományos szilveszteri ételek, hogy mit szabad, mit nem szabad, ugye a hagyomány és a hiedelmek szerint fogyasztani ilyenkor is, mit kötelező. Természetesen lesz sült malac, egészben sült malac, természetesen lesz a szilveszter este, vagy éjszaka, inkább a második vacsoraként a disznótoros finomságok, fogyaszthatnak a vendégek természetesen lencsét, ami a hagyomány szerint sok pénzt ígér a következő esztendőben, és hát a szórakoztatásukról is gondoskodtunk, már 30-án, tehát szilveszter előtt egy nappal előszilveszterezünk itt a Hotel Kamillában, Balmazújvároson, egy nagy bulival készülünk, hangolódunk rá a másnapi szilveszterestére, és hát a szilvesztereste pedig egy élő zenekarral, akik tavaly is már nagy sikert arattak, fogjuk szórakoztatni a vendégeket, és két élő műsor is befért a repertoárba. A Miki Niki és a Csini Babák az igazi jampi korszakot idézik meg, úgyhogy rock and roll-é lesz a főszerep az est folyamán, és a Bihari Bandát várjuk még ide. Ők pedig egy hagyományos magyar tánca a zenével, de a szilveszterhez illő és megszokott módon, egy kicsit vidám, pikáns módon búcsúztatjuk velük az óévet. És hát természetesen a szilveszterkor együtt kocint a ház valamennyi vendége, és utána pedig hajnalig. Egy korlát van, hogy reggel 7 órakor reggelizni kell a vendégeknek, úgyhogy minimum előtte be kell fejezni a szilveszteri bulit. ...2023. december 9-én ismételten színpadra lépett a helyi óvodák színjátszó közössége a Sós Imre Színház teremben. A Holle Anyó című mesét feldolgozó előadásuk már jól megszokottan hatalmas sikert aratott, kétszer töltötték meg a lelátót egyetlen délután alatt. Szilágyi Nész Szabó Judittal, a társulat vezetőjével a felkészülésről beszélgettünk. Egy olyan darab került színpadra, ami már nem először. Segítette ez a felkészülésüket? Igen, ezt már egyszer előadtuk 2015-ben. Lehet, hogy segített bennünket, de csak azokat, akik régebb óta esetleg benne vannak, vagy esetleg szerepeltek már akkor is. A forgatókönyv készen volt. Egyébként ugyanúgy bele kellett tennünk nagyon-nagyon sok mindent, az erőnket, az improvizációs készségünket, tehát végülis próbára tette a csoportot, mert újak voltak a szereplők, nagyon sok fiatal kolléga van most benne a csapatba, örülünk nekik, és nagyon-nagyon ügyesek. Én büszke vagyok őrájuk is, de mindenki másra. Hány szereplője volt most ennek a színdarabnak, és mennyi időt vett igénybe a felkészülés? 10 fős a kis csapat most, mindig változik, évente más tagokkal, de reméljük ez most állandósulni fog. És a felkészülés októberben kezdődött el, és most december 9-én adtuk elő, tehát nagyon rövid időszak állt rendelkezésünkre, de gondoltunk egy nagyot, és a december az olyan
érzelmes hónap, adventi időszak, ahol leanyónak a szellemisége egy kicsit ehhez is kapcsolható, a hópék, a hóesés miatt, és úgy gondoltunk, hogy ezt most szeretnénk újra színre vinni. Csodálatos díszlet, szinte profi, mondhatjuk, hogy bármelyik színpadon megállná a helyét, amit láthatott a közönség. Kinek köszönhető ez a gyönyörű díszlet, ami elénk tárult? Szerintem ez nagyon sok mindenkinek. Eleve a Hét Színvirág színjátszó munka közösség munkájának, az ötleteknek, a Veres Péter Kulturális Központ dolgozóinak, illetve Rácz József tanár úr festette nekünk a lepedővásznas hátteret, ami a Holle anyónál és a Mostohájék házában volt, de mondhatnék még neveket, mert kollégák hoztak be nagyon sok, régi kollégák hoznak állandóan nekünk plédeket, párnákat, bármire, amire szükségünk van, vagy például Szatmáriné Győri Tünde hozott be a Holle anyó kapujára a horgolt ágytakarót, vagy terítőt, meg a Mostohájékhoz is ő hozott például szőttes terítőt, tehát itt mindenkinek, az egész város meg volt mozgósítva, a hintaszéket is régi-régi ismerős hozta be. Tehát itt mondhatnám, hogy az egész város be van izzítva ilyen előadások előtt, és nagyon segítőkész mindenki. Beszélhetünk-e arról, van erről információ adat, hogy hány jegy kelt el, és voltak-e esetleg városon kívüli látogatói a színdarabnak? Hát így darabszámot, ez nem az én reszortom volt, igaz, hogy árusítva volt, de hát két teltházas előadásunk volt, és hogyha minden széken ültek, akkor ez 860 emberkét jelentett, és ha arra kíváncsi, hogy Tiszafüredről jöttek-e újból, igen, jöttek 106-an, ezt viszont tudom, hogy 106 fő érkezett onnan, és jövőre is jönnek, azt mondták, ha lesz, mert nem csak a gyerekeknek élmény, hanem az óvodapedagógusoknak, illetve a szülőknek is, és mindig hálás szívvel mennek vissza haza, és viszik magukkal a hírt, és mondják a többieknek, hogy olyan kár, hogy nem voltatok velünk, mert nagyon nagy csodába volt részünk. És ez tényleg így van, nagyon sok pozitív visszajelzést kaptunk. Ez éltett bennünket. Ez lett volna az egyik következő kérdésem, hogy én tudom, mivel részese lehettem nézőként a darabnak, milyen fent megélni a színpadon ezt a sikert, mert egyértelmű sikerként könyvelhetjük el. Hát játszani a színpadon nagyon jó, és a leges-leges legvége a jó, amikor a közönség tapsol, és ugye mindenki a saját karakterét, úgy gondolom most is, tehát minden előadáson jól ki vannak osztva a szerepek, ide nem volt túl sok szereplős, tehát 10 vagyunk, és a főbb szerepekre ugye mindig lecsapnak az emberkék, de mindig igazságosak vagyunk, tehát megkérdezünk mindenkit, hogyan szeretné, mit szeretne, mi áll hozzá közel, alkalmazkodunk, egymást segítjük, hogy mindenki találja meg azt a szerepet, ami számára jó. De olyan is volt, hogy ugye a negatív szereplő a Marcsa, hogy ott egy változtatás történt, és ugyanúgy el tudta játszani, mondjuk most mondhatnám név szerint Ildikót. A hóférke is a hét törpébe volt, ugye a gonosz királyné, és most a jó szerepben volt, és ugyanúgy helytált, és ez is egy kihívás, hogy egyszer negatív szerepben vagyok, a másik alkalommal meg pont az ellenkezőjébe, és jó játszani. Tehát a próbákon nagyon sokat nevetünk, ez is egy éltető dolog, hogy sokat nevetünk, és már most hiányzik, mindenki azt mondja, hogy vége van, és hiányzik, és olyan jó lenne menni próbálni. Úgyhogy játszani a színpadon öröm, én úgy gondolom terápia is, és így van ezzel mindenki, és aki most először van ebben a színjátszó munkaközösségben, óriási élményt élt meg, tehát egy-két napig nem is tudott az érzelmeivel mit csinálni, mert azt mondta, hogy ő még ilyet nem élt át. És mondtam, hogy én igen, szerencsés vagyok, és én tudtam, hogy ugyanolyan ügyesek leszünk, mert én mindig hiszek mindenkibe, tényleg minden szereplőbe, meg abba is, hogy ez létre fog jönni, és ügyesek leszünk. És nem is bakisztunk szerintem. Várják az óvodapedagógusok, illetve a pedagógiai asszisztensek a következő próbákat? Vannak-e már távlati tervek? Tavaszra készülnek-e szokás szerint új előadással? Tavaszra biztos, hogy nem fogunk új előadással készülni. A
közösségi oldalon jöttek a kommentek, hogy minden hónapban megnéznének egy ilyen előadást, és én viccesen odaírtam, akkor lehet pályát kellene változtatnunk, mert ez nagyon sok idő a szabadidőből, rajtunk nem állna, de lehet, hogy még januárban lesz arra lehetőség, hogy esetleg aki szeretne, akkor újra eljöhet a művelődési központba, de ezek csak tervek, tehát nem tudok még semmi konkrétat mondani, de hogy új előadás, azt szerintem a következő nevelési évben várható, és szívből fogunk készülni újra. Szálljatok le, szálljatok le, karácsonyi hangjatok, zörgessetek láma este, minden pici hangjatok, palotában és kundóban nagy örömet figyeltek, boldogságos. Köszönjük megtisztelő figyelmüket, a viszontlátásra!